Az elmúlt években több vízőrző csapat is alakult az országban. Ezek bebizonyították, hogy civil kezdeményezések is képesek megtartani a vizet a tájban, példát mutatva ezzel az államnak, hogy mit kellene tenni nagyobb léptékben. A szegedi vízőrzők egy egészen új szintre emelték ezt a műfajt, és látszik a munkájukból, hogy ha valakiben van szorgalom, kíváncsiság és kitartás, akkor technológiailag mennyire elképesztően profi módon is lehet ezt végezni. Mi egy évig követtük a munkájukat, és azt hiszem, hogy elmondhatom, hogy nem csak mi, hanem Szegedváros és a hatóságok is lenyűgözve álltak a szegedi vízőrzők kiskunnorosmai szikes tavakat megmentő projektje, illetve ennek terve előtt. Következzék tehát Kelemen Tamás és csapata, ti pedig, ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra, és támogassatok bennünket a szuperköszönet funkcióval, vagy ha tudtok utalni, akkor az alapítványunkon keresztül. És hogy jött egyáltalán ez az ötlet, hogy itt ezeken a területeken te tavat akarsz látni? Évekkel ezelőtt kezdődött egy megfigyeléssel. Jártuk a természetet, a környéket, és néztem, hogy az ott nem egy partfal véletlenül. Mi lehet ez a fehér, szikes talaj itt a lábamnál, és onnan már szinte magától jött az egész gondolatmenet. Később ezt leellenőriztem a történeti térképeken is, illetve van a városunknak egy jó építésügyi térképe, azon van topográfiai réteg, tehát domborzati réteg, ami alapján megerősítés nyert, hogy valóban a domborzat az adott, tehát a tavak kialakításához igazából nem kell sok mindent csinálni, nem kell mesterséges tározókat ásni, itt adott egy körülbelül 100-120 hektár. Válaszold meg azt a prózai kérdést is, hogy miért akarsz itt tavat egyáltalán? Nem akarom, hogy a hazámból sivatag legyen. Oké. Röviden ennyi. És mit szólnak ehhez a helyiek, vagy a környékbeliek? Nem hiszed el? Gondolom, hogy ez nem a te területed. Nem, nekem itt nincs magánterületem, van itt magántulajdon, haszonbérlet, állami tulajdon, önkormányzati tulajdon, körülbelül egy 75-80 helyrajzi számról beszélünk. Akkor ez egy komoly projekt, rengeteg érdek. Igen, 40 tulajdonos, és az a meglepő, hogy én ilyen társadalmi összefogást még életemben nem tapasztaltam, nem is hallottam róla, mert eddig mindenki azt mondta, hogy nagyon tetszik neki az ötlet, és csináljuk, és támogatnak a maguk módján ki, hogy tud. Talán arról beszélj pár szót, hogy milyen kezdeti lépéseknél jártak most. Körülbelül egy 7 pontba tudnám fölvázolni azt, amíg a folyamatot, az egészét le tudná fedni. Most következik a harmadik. Nagyon szerencsés napunk van. Ma lesz meg a megvalósíthatósági tervünknek az alapját képező domborzati modell. Egy drónos szkennelésről van szó, amivel létre lehet hozni egy digitális domborzati modellt erről a közel 5 négyzetkilométeres területről, ez a befoglaló mérete, és az alapján lehet pontosan meghatározni, hogy hova mennyi vizet lehet kivezetni. Tehát a mai napon lesz itt egy berepülés, ami mindenképp részt akartunk venni mi is, és ha jól tudom, akkor a mögöttünk lévő tereptárgy és eszköz az kötődik ehhez a dologhoz. Pontosan. Elmagyarázod nekünk, hogy hogyan? Igen, ha megpróbálom. Az a lényeg, hogy ki kellett helyezzünk olyan felszíni jelölő pontokat, amiket a drón a levegőből föl tud ismerni. Ez a narancsárga? Ez a narancsárga jelölés, igen. Aha. Erre rámértünk, ha szabad, ezzel a nagy pontosságú földmérő, fogod? Igen. A műszerrel, ami megmondja teljes pontosan, hogy a földrajzi szélesség, hosszúság és a magassági adatokat. Ezt lehet összeegyeztetni a levegőből mért adatokkal, és akkor így lesz egy viszonylag pontos térképünk arról, amit számítógépen föltöltünk. És vízzel. Miért kell ilyen pontosságú térkép? Hát mert az Alföldről van szó, itt ugye 10-20 centi vízszint különbség is számíthat. Most egy ilyen felmérés, professzionális felmérés, ez nem tűnik annyira olcsó mulatságnak. Honnan van erre pénz? A társadalmi összefogás, amit az előbb is említettem, óriási. A távérzékelés önmagában egy elvont fogalom, ugye arról szól, hogy különböző tárgyakat és felületeket vizsgálunk nagyobb távolságból, tehát érintkezés nélkül. Alapvetően a geodézia eszköztárát fogjuk igénybe venni, ahogy ebből pontos térkép legyen. A távérzékelés, hogy ez egy nagy felületen nagyon-nagyon sok pontból álljon, tehát itt tényleg több 100 millió pontból fogunk egy nagyon kis területet felmérni.
Tehát azt lehet mondani, hogy máskor országos léptékben készülnek műholdról mondjuk annyi adat, mint erről a kis területről most egy drónról fog készülni. Tehát egy drón segítségével ezt te fogod kezelni, te fogod röptetni ma. Ma igen, ma éppen én a cégtől. Biztos, hogy nagyon nagy segítség az, hogy ma részt vesztek ebben és segítitek ezzel a projektet. Mi motivál arra, hogy egy kiszáradt szikes tórendszer felmérésében részt vegyetek? Ugye alapvetően nekünk nagyon sok hozzájárulásunk volt korábban is, amit így szívvel, lélekkel csináltunk, és nem annyira az anyagiakért, sőt a bevételünk egy részt is természetvédelmi célokból forgattuk vissza, és alapvetően a táj szárazodásának a valamilyen szintű megátlása az egy nagyon fontos cél, amivel nagyon egyet tudunk érteni. Régóta a célunk volt, hogy civil projekteket, amik vízmegtartásért küzdenek, tudjunk segíteni szakmai támogatással is, és a tavalyi évben bejegyezték az alapítványunkat, a Terra Organica alapítványt, és nagy öröm, hogy itt a szegedi projektben sikerült egy olyan együttműködést létrehozni, ahol felkértük Szilágyi Sanyit, aki építőmérnök, és hát oroszlán részt vállalt a projektnek a tervező szakaszában. Mesélj erről egy kicsit, hogy miben állt ez a munka. A legtöbb megkeresés a természetalapú megoldások, holtág revitalizációk és élőhely újrateremtések során általában azzal szokott kezdődni, hogy kimegyünk egy helyszínre, és ott beszélgetünk, és a beszélgetés során mindig elhangzik az, hogy valaki azt mondja, hogy ide szeretnénk vizet. Nagy tisztelettel vagyunk a Kiskundorozsmai Társaság és a Terra Organica felé, mert hogy nagyon gyorsan eljutott ez a projekt az ötlettől és a ide szeretnénk vizet vágytól az operatív lépések során keresztül a megvalósulásig. Fergeteges munkát végeztek a helyi erők. Mi azzal segítettük őket, hogy az egyeztetésekhez, a konzultációkhoz, meg a megvalósításhoz szükséges tervi munkarészeket elkészítettük. Olyan tervanyagokkal tudtunk előállni, amit a civil csapat is értett, és magáénak tartott, és az összes hatósági, vízügyi igazgatósági vagy egyéb műszaki infrastruktúrában érintett szereplő megértett, és a saját szempontjainak érvényesüléséről meg tudott győződni. Nagyon fontos az számunkra, hogy a vízépítés és a területi vízgazdálkodás az nem egy luxus, és nem egy állami privilégium, ami csak a legnagyobb városoknak jár, hanem minden településnek, minden gazdálkodónak, minden részvízgyűjtőnek, kisvízgyűjtőnek, a stakeholdereinek ez egy elérhető dolognak kell, hogy legyen. Tehát ha valaki azt mondja, hogy ide szeretnénk vizet, akkor kell, hogy legyen valaki, aki ebben őket segíteni tudja. Nagyon fontos állomás volt ez a tervszakasz, ami itt az együttműködés során létrejött, és a Terra Organikának ez egy nagy lépés, hogy ezt a munkadíjat mi tudtuk megfinanszírozni, és arra kérünk benneteket, hogyha szeretnétek, hogy hasonló módon ne csak a filmjeinkkel, hanem konkrét szakmai segítségnyújtás megfinanszírozásával segítsünk ilyen civil projekteket, akkor támogassátok a Terra Organica alapítványt. Az Algyői főcsatornánál vagyunk, és Tamás arról fog nekünk egy kicsit mesélni, hogy milyen szerepet tölt be ez a víz a projekt szempontjából. Elég lényeges szerepet bízunk benne, hogy ezen a főcsatornán keresztül tudjuk a vizet eljuttatni a 4 tómederbe. Az Algyői főcsatorna későbbi neve a Majsai-Dorozsmai főcsatorna. Akkor ez ugyanaz a csatorna? Igen, ugyanarról beszélünk, közvetlenül a Tiszával vagyunk összeköttetésben, és a vízügyes szakemberek szerint szivattyú állomásokon keresztül lehetséges a gravitációval szemben eljuttatni a célterületre a vizet. Most az nyilván akkor egy előny, hogyha egy kiépült infrastruktúra van már, ami egy vízkivételt biztosít. Mi a helyzet a magasságkülönbséggel? Mértünk körülbelül egy hónapja a Tiszánál is vízfelszínmagasságot, közel 75 méteren van a Tisza, egy eléggé csapadékszegény időszakban. A mi területeink pedig jellemzően 81 és 2 méter környékén vannak, tehát kicsit szerencsésebb helyzetben vagyunk, mint a Homokhátság, ők 120-140 méteres magasságon vannak. Egy engedélyes tervet fogunk készíteni, majd abból következik a kiviteli terv, és annak során fogjuk az összes ilyen részletkérdést tisztázni. Ha kell, be tudunk segíteni csapatként a vízügyeseknek, ha fel kell mérni a meglévő műtárgyak állapotát, helyét, a belvízre vezető csatornákat, hogy milyen állapotban vannak, tehát egy csapatmunkával ezt is meg fogjuk tudni oldani. Szerintem sikerülni fog. December 29-e van, és hát itt az Öreghegyi projektben nem állt le a munka a 2 ünnep között sem. Tomi, mi történik itt mellettem? Disznót vágtad? Az is egy jó terv, jó hangozna,
de most konkrétan a mai napon vízmércéket tervezünk kihelyezni 4 helyre a tórendszerünkön. Ami azt jelenti, hogy voltak előrelépések a Bizonyán, projektben? nem lustálkodtunk. Az elmúlt pár hónapban elkészült a mérnöki munka mellett a digitális domborzati modellezésünk, ami alapján ugye vízborítást tudtunk szimulálni több vízmagassággal, és találtunk egy nagyon elegáns, egyszerű megoldást. Megtaláltuk azt a pontot, ahol gravitációsan szivónyák használatával be tudjuk táplálni a vizet a tórendszerbe. Tehát akkor a jelenlegi ismeretek alapján mégsem szivattyúval valósulna meg a töltés, hanem gravitációs Bizony, úton. pont egy perccel mértem ezelőtt a főcsatornában levő vízfelszínmagasságot, és följebb van, mint az alcsatorna rendszerünknek a mélypontjai, a mederfeneke. Amit egyébként szintén egy 4 kilométeres csatorna rendszerről beszélünk, végigmértük hosszá. Mert hogy akkor ez a csatorna lenne a víznek a forrása. Pontosan. Ez most melyik csatorna? Az Algyői főcsatorna. Ez az Algyői Igen. főcsatorna mögöttünk. Oké. Így. Na most itt van kiépített kivételi pont, vagy ezt Jelenleg meg kell nincsen, valósítani? Azt meg kell valósítani, de a szivórnyás megoldás az egy viszonylag egyszerű, költséghatékony, és ugye nem kell hozzá dízelmotoros szivattyú, elektromos szivattyú, azt egy gravitációsan meg tudjuk csinálni. Első lépésben egy próbatöltést csinálnánk az alcsatorna hálózatunkban, megnéznénk, hogy tényleg arra folyik-e a víz, amerre terveztük, és utána egy következő fázisban a főcsatornában levő vízszint függvényében esetleg már lehet a tavak medrét is borítani vízzel. Egy picit térjünk vissza arra, hogy miért kellenek ezek a vízmércék, meg miért kell ezeket így megperzselni? Ez a felületkezelés, ami most történik, ezzel fogjuk monitorozni, hogy a bizonyos szakaszokon a csatornázatban milyen vízszintünk van, illetve a leengedési, betáplálási pontunkon hol van a víz. Ezt 4 helyre rakjuk ki. Illetve az egyik tómederben, a Rózsalaposnál, ami ugye a legmélyebben fekvő tómedrünk, az 80,0 méter tengerszint feletti magasságon van, annak a medrébe is rakunk ki egyet. És kik segítenek neked ma? A csapatunk bővült, csodálatos, önkéntes fiatal emberekkel, ők majd elmondják, hogy kik ők. Oké? Jó, oké, akkor folytatjuk majd velük. Úgy jött ez az egész gyakorlatilag, hogy én a Balogh Péter geográfusnak a vízválasztó mozgalmát követtem nyomon a YouTube-on és a honlapon keresztül, és adódott, hogy ősszel megrendezésre került talán a 3., ha jól emlékszem, vízválasztó fesztivál Opusztaszerre, én oda elmentem, és ott találkoztam sok olyan kollégával, akik igen, a vízőrzésben aktívan részt vesznek, és utána én írtam egy e-mailt az összes ilyen kisebb csoportosulásnak, hogyha úgy érzik, hogy emberileg és szakmailag valamit tudok hozzájuk tenni, akkor szívesen teszem én ezt. És gyakorlatilag így jutottam el a Tamáshoz is, ami ugye olyan szempontból jött nekem kapóra, még pluszban azon, hogy segíthetek, és megismertük egymást, hogy ugye itt van Szegeden, én szegedi lakos vagyok, tehát Szeged határában sokkal könnyebben és sokkal időben több ráfordítással tudok ebbe a projektbe segítkezni. És azzal kezdtük itt a Tamással való ismerkedésünket és a tereppel való ismerkedésemet, hogy körüljártuk a ásott kutakat, amik itt találhatók a környéken. Tettük ezt abból a célból, hogy fölmérjük azt, hogyha olyan szintig meg sikerül majd emelnünk a felszín alatti vízszintet, hogy ezekben megjelenik a víz, akkor nyilván ezeket monitorozásra tudjuk használni, illetve hogy megnézzük azt, hogy ezekben a kutakban most van-e víz, talált-e víz, tehát hogy próbáltuk azt detektálni, hogy hol húzódik a felszín alatti víz szintját, sajnos egyikbe sem. Tehát ezek ilyen 4-6 méteres talpmélységű ásott kutak, úgyhogy azért azt gondolom, hogy a felszíni tómedreken túl a felszín alatti térrész pórus tereiben is bőven van helye a víznek, tehát itt a vízoszlopot, ha létrehozzuk a medrekben, ugye a vízmennyiséget, akkor ennek a felszín alá beszivárgó részére is számolunk, és nyilván ezeket majd ellenőrizzük, hogy különböző furatok és mondjuk az ásott kutak segítségével, hogy itt a felszín alatti vízszintje hogyan emelkedik és hogyan változik. Igyekszünk a szabadidőnkben, amikor tudunk, ezzel foglalkozni. Mi sem bizonyítja azt jobban, hogy most itt vagyunk a 2 ünnep közötti időszakban, karácsony és szilveszter között, és itt vagyunk a jó levegőn, a napsütésben, és itt próbáljuk a vízmércék elhelyezésén se kapcsán hasznossá tenni magunkat. Miben járulsz hozzá ahhoz, hogy megvalósuljon ez a projekt? Láttalak itt ma perzselővel, láttalak fúróval, gyakorlatilag ez egy ilyen ezermesteri szerep? Próbálok ott segíteni, ahol tudok.
Elsősorban most a terepi feladatokban tudok itt a Tamáséknak valamilyen segítséget nyújtani. Ezen kívül a térinformatikában tudok még nekik számos módon segíteni. Több évig tanultam mind BSC, mind MSC-n a térinformatikát, ezért abban próbálok, illetve a későbbiekben a mintavételezéssel kapcsolatban. Magával avval a problémával, hogy az Alföldön egyre nagyobb hiány a megfelelő minőségű és megfelelően hasznosítható víz, ami elsősorban ugye most a mezőgazdaságra van kihegyezve, de ugyanakkor probléma természetvédelemnek is, környezetvédelemnek is. Ezzel akkor szembesültem először, amikor a saját gazdaságunkban láttuk azokat a problémákat, amelyek a víz hiányából következtek, és ezért jöttem ide, mert ez egy nagyon komplex feladat, ahonnan én úgy gondolom, hogy mindenki viszonylag új tématerületekről nagyon nagy tudást tud felhalmozni, ami a későbbiekben az ország, vagy akár egész Európában felhasználható. Ez most láthatóan egy civil kezdeményezés, ahol többen itt fiatalok vagytok benne. Ez a lelkesedés, ez a fiatal életkorból jön, vagy az aggodalomból a környezet iránt, vagy hogy kell ezt elképzelni? Szerintem mind a kettő, mert igen, fiatalok vannak benne, az idősebb korosztály viszont nagyon támogatóan áll hozzá. Szia Dani! Köszönjük a kedves nézőket! Szóval megérkezett a téidom, ami micsoda pontosan, meg miért volt erre szükség? Nagy napamai, inkább kezdjük onnan, hogy most kezdjük el a tavainkat összekötő csatorna rendszernek a próbatöltését. Próbatöltés, ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy van egy körülbelül 2,5 kilométer hosszú csatornanyomvonalunk, úgy hívják, hogy külső matty, és azt fogjuk feltölteni egy bizonyos vízszintig, 80,0-ás tengerszint feletti magasságig, az Ativízi kollégáinak irányítása alatt. És szintén itt van a helyszínen. Szintén itt van, igen, és köszöntjük, és nagyon szépen köszönjük a szakmai, emberi támogatást, együttműködést, és azt fogjuk vizsgálni, hogy helyesek voltak-e a digitális domborzati modellezéseink, a hidrodinamikai modellezéseink, mert ugye egy eléggé összetett vízkormányzási feladatunk lesz, 3 tómeder eltérő mederfenék magassággal, jó hosszú összekötött csatornával, több műtárgya, ezt fogjuk most kipróbálni. De ez egy és akkor itt van egy rendszer előttünk, igen. ami igazából egy szigornya. Ja, bemutatom a terepet a kedves nézőknek, van egy algyői főcsatornánk, amiben jó sok víz van most szerencsére, a 7-es tiltónál van a vízszintje beszabályozva, hogy itt nálunk most bőven legyen víz ezen a szakaszon. És van a külső matty csatornánk, ahol körülbelül 1 méter, 1 méter 20-szal lejjebb van a vízszint, tehát a gravitációnak be kéne indítani az áramlást. És ehhez rakjuk most össze az egyik szivornyát, ami tulajdonképpen egy 10 báros vékony falú KPE csőrendszer, egyik vége nyilván az egyik csatornában a betápó oldalról, a kiömlő oldalon pedig a másik vége a csőnek. Feltöltjük vízzel, van egy folyamatos vízoszlopunk. Tehát a csőnek kell tele lenni vízzel. Igen. Ezen küzdöttünk az elmúlt órákban, nem telt meg. Több-kevesebb sikerrel, így van. És akkor ez a fölül kiágazó ág lesz a töltő. Igen, és a levegő, ami a csőbe esetleg benne marad, az itt ezen a magas ponton tud kijönni, levegő nem folyik, mit csinál. Tehát eltűnik a rendszerből a víz, lesz egy folyamatos vízoszlopunk a csőben, be kell induljon az áramlásnak. Jó, és akkor most mind a két végét lezárjuk a csőnek, hogy kimenjen belőle a levegő. Igen. És hogyha megtelt az egész, akkor látni fogjuk, hogy itt színültig van vízzel. Ott elvileg túlbudjan rajta, igen. Okay. Lezárjuk ezzel egy gyönyörű idommal, és akkor nyitjuk és a csapokat. Megindul a töltés. Nyitjuk a csapokat, igen. Na itt vagyunk a
csatorna túloldalán, és ez már az összekötő csatorna, a külső magy felé vívő Így rész, van. és ide hozzuk át a vizet. Ugye mondtad, hogy nagy nap ez a mai, és hát elkezdett telni a víz itt a hatalmas összeszerelő munkák után. Mik a várakozások most? Tehát mi a célja ennek az egésznek? Ezt a csatorna szakaszt szeretnénk egy kb. 2,5 kilométer nyomvonalon feltölteni, egy bizonyos szintig. Volt egy-két sikertelen nekifutásunk, de aztán szakavatott kollégák útmutatásai szerint választottunk egy felsőpontos vízbeöntési módszert, a gyakori légtelenítéssel, megfelelő időben ütemezett nyitás-zárásokkal, ugye a csövek mindkét végén, és így sikerült. Pont ezen gondolkoztam egy éve, február volt az első olyan megkeresésem, amikor egy érintett szervezettel felvettem a kapcsolatot, hogy merre induljak el. Utána jöttetek egyébként ti, levélváltás, telefon, hogy kell egy ilyet csinálni. Ugye én civilként, teljesen laikusként, vízügyes végzettség nélkül nem tudtam, hogy miután mi következik, kivel mit kell beszélni, de most már megvan ez a tudás, összeállt a kép. Na most nyilván itt egy hatalmas lépés volt a mai nap, és hát rengeteg melót raktál bele eddig is. Hogyan megy tovább ez a projekt? Megnézzük, hogy alakul ez a próbatöltés, utána a mélyebben fekvő tómedrekbe, a rózsalapos név szerint, ott tervezünk először tómeder vízborítást. Ott is egy nagyon lassú, alacsony vízszintes próbatöltés következik. Ennek ugye kell Tehát egy ehhez hasonló? igen. Tehát egy másik pontján a Majsai csatornának kivesztek vizet, ugyanúgy? Nem, innen fog elfolyni a külső magy csatornán. Tehát ezt már fel tudjátok használni annak a Hát ha a fizika azt próbatöltésnek? mondja, igen. Ja. Ez el fog odáig folyni, ha minden jól megy. Ha jók voltak a méréseink, az a 6300 mérési pont, amit sikerült fölvenni, nyilván a digitális domborzati modellen felül, tehát ez volt az alap kiinduló módszerünk, hogy tudjuk modellezni legalább elméletben, hogy merre fog folyni a víz. Ugye most ezt próbáljuk ki a gyakorlatban. Utána jönnek a többi tómedrek sorban, ami azért lesz érdekes vízkormányzási kérdés, mert eltérő magasságon vannak a tómedrek. 20-30-50 cm eltérése. Hát itt az Alföldön ez nagyon Egy sokat mikrodomborzat van, igen. És viszont nagyon szerencsés a helyzetünk, mert ezen a külső magy csatornán vannak műtárgyak, amivel lehet zsiripelni, tiltani, beállítani úgy, hogy ezt elméletileg meg lehet csinálni. Ugye itt van egy belterületen rendkívül aktív önkormányzat, azt kell mondjam, és ugyanakkor nyilván a külterület az egy nagyon más probléma, és nyilván Tamás azt találta meg jól, hogy hol lehet beavatkozni, melyik az a helyszín, ahol el lehet indulni ezzel a projekttel, és hát elvégzett egy olyan szervező munkát, amit nem tudom, hogy más meg tudott volna csinálni, hiszen nagyon sok tulajdonossal kellett egyeztetni, összehozni ezt az egészet. Hála Istennek ugye a jogszabályi környezet azért alapvetően megfelel annak, hogy meg lehet ezt csinálni. Össze lehetett rakni az érdekeket, hogyha szabad így fogalmazni, de azért a szervező munka nélkül ez nem ment volna, az biztos. Milyen tereptárgyai, vagy milyen érdekei voltak itt Szegedvárosnak? Egyáltalán itt egy engedélykérés volt az ő részéről, vagy hogy kell ezt elképzelni? Alapvetően két dolog volt. Az egyik az az, hogy térképi adatokkal, információkkal tudtunk segíteni. Nekünk alapból elég jó térképeink vannak a városra, amik nyilvánosan elérhetők, de ezen túl nyilván van olyan terület, ami területileg érintett önkormányzati tulajdon, nyilván ezt hozzájárultunk, hogy azt is elöntsék, és hát már látjuk, hogy a jövőben, ahogy bővül az elárasztott terület, úgy szükség lesz esetleg új áttereszek építésére, út módosítására, ami minket érint. Nyilván majd ebbe is benne leszünk. Ez egyenlőre nem jött elő ez a probléma, de jelezte nekünk ezt, hogy ilyen is szükség lehet. Nyilván ebbe benne leszünk. Ezek az önkormányzat szempontjából ez nem egy rettenetes költség, nem jelent bevételkiesést, ugyanakkor meg a város nyugati oldalán mégiscsak egy fenntarthatóbb környezet jön létre, és hát ugye a szelek azok nyugat felől fújnak felénk alapvetően, tehát úgy gondolom egyáltalán mindegy, hogy ott egy nagy zöld terület van, egy jobb minőségű zöld terület van, vagy pedig egy kiszáradó félbe lévő szikes terület. Szegedváros sok mindenben példamutató ebben az országban, és úgy tűnik, hogy a vízvisszatartásban is.
Úgyhogy itt nem csak a civil kezdeményezőket, hanem az önkormányzatokat is szeretnénk arra motiválni, hogyha a területükön ilyen hasonló kezdeményezéssel áll elő valaki, akkor álljanak mögé és lehetőségeikhez képest támogassák, mert nélkülük sem valósulhat meg az ország kicsit vizesebb helyététele. Március 31-e van, úgyhogy nagyjából egy hónap telt el a legutóbbi találkozónk és a szivornyák megindítása óta, és itt vagyunk Tominak az irodájánál, és hát nézzük a térképen, hogy mi a helyzet, merre halad a víz. Beazonosítalak titeket, a Rózsalapos nevű szikes tónak a partján állunk, itt a mobil iroda és a műhely, ahogy mondtad, Dani. Körülbelül egy szűk hete érkezett el a víz a tervezett csatornaszakaszok összes pontjára, és olyan vízszintet sikerült ennyi idő alatt elérni, hogy szépen lassan ki fog lépni a tómedrekbe a terv szerint a csatornákból a víz. Tehát most szétterjed itt a térképen látható csatornahálózatban, és akkor egy-egy ponton már elkezdett kiönteni? Kicsit nagyobb helyeken, mint egy-egy pont, igen. Meg tudom nektek mutatni, rendszeresen mérem a víznek a kontúrját, körüljárom, azzal a műszerrel rámérek, hogy pont merre tart a víz, ez körülbelül 24 órás eltérésekkel történik. Tehát minden nap gyakorlatilag azt nézed, hogy merre jár a víz. Jövök és mérek. Nem csodálkozom, hogy itt van az irodád. És a mobil műhely, így van. Aha. Tegnap ezen a Rózsalaposi szakaszon a Rózsalaposi csatornából, ami ugye ez a csatorna itt mellettünk, ez egy 600 méteres nyomvonal körülbelül, már egy 1,5 hektárt ki tudott borítani a víz. Most még nem egy nagy vízmélységet, vízoszlopot kell elképzelni, ez inkább pár centis tocsogó, de kevesebb, mint 24 órával később ez már fölment 2,3 hektárra. És ezt mekkora kapacitással töltitek, vagy ezt hogy kell elképzelni? Mennyi víz jön ki ide? Úgy kezdtük, amikor itt voltatok 32 napja, hogy 3 kisebb átmérőjű szivornyát indítottunk, üzemeltünk be a szakaszmérnökséggel. Az körülbelül tudott egy 500 köbméter per nap vízhozamot. Rá 2 hétre, amikor már láttuk, hogy rendben van a hidrodinamikai modellezés, az elképzeléseink működnek terv szerint a valóságban is, akkor bátrak voltunk, és még egy 75-ös átmérőjű szivornyát pluszba beüzemeltünk, de akkor olyan kb. 900 köbméter per napra fölment a vízhozamunk, és 3 nappal ezelőtt még egy ugyanekkora átmérőjű szivornyát beraktunk, ezzel nagyjából 1200 köbméter per nap a vízhozamunk, ami ugye arra tökéletes, hogy feltöltöttük a csatornákat a tervezett vízszintig, és ahol a modellezésünk mutatta, ott ki tud lépni a tómedrekbe. Na itt egy 40 méterrel arrébb már kijött a víz a csatornából, és egy ilyen tocsogósban állunk, ami hát hatalmas élmény, hogy végre megjelent itt a víz, mert hogy ez egy szikes tó. Mit jelent ez így geológiai szempontból ezen a területen? A felső réteg, ahol most is állunk, az ugye egy szikes vízzáró réteg. A vastagság az ugye változik lokációnként, de alatta van egy löszös, finom homokos talajrétegünk, ami alatt meg pedig van egy megint vízzáró, egy agyagos rétegünk, ami azért nagyon érdekes, mert nem csak felülről töltjük a tómedreket, felülről pótoljuk a vizet, hanem a 2 vízzáró réteg közötti finom homokos réteg is töltődik, ezáltal az alulról tölti a felső szikes réteget, ami pedig azért nagyon jó, mert a talaj felső félméteres rétege van kitéve nyáron a párolgásnak, tehát a talajban tárolt víz az annak nagyon kis mértékben van csak kitéve. Tehát ez az a része, ami igazából ilyen tóként működött régen, vagy most igazából arra gondolok, hogy ami fölül van, igen, az működik a szikes tóként, és igen, gyakorlatilag igen. Időszakosan kiszárad, gondolom a nyári párolgás igen, idején. annak az éves vízciklusa, éven belüli vízciklusa az ez, hogy nyár derekára elpárolog, felszívódik a víz a talajban. Viszont a 2 vízzáró réteg közötti vízpuffer réteg, abban viszont nagyobb eséllyel tovább benne marad a víz. És az még bőven gyökérzóna a növényeknek. Tehát ez ezért is csodálatos, mert a gyökerükkel elérik azt a vízzáró réteg, abba található vizet. És ugye a hidrogeológiai távolhatásnak nevezett jelenségnek köszönhetően, ugye ez azt jelenti, hogy vízszintes irányba, azon a rétegen belül is viszonylag könnyen tud terjedni a víz. Egy különleges helyszínen vagyunk, Dani, körülbelül 200 méterre a vízbetáplálási pontunktól. Ez a csatorna szakasznak azért érdekes része, mert ez a szakasz itt feliszapolódott. Amit látjátok, még viszonylag magas vízszint mellett is majdnem, hogy jönni, bokáig állunk a vízbe, igen. Ez az iszappad, ez a kezdeti időszakban, amikor kicsi volt a vízhozamunk, elég rendesen megfogta a vizet, blokkolta az útját. át a betáplálási ponton. Így van, igen.
És ugye, ahogy látjátok, erről a növényzetről beszéltem, hogy ez mind mikrotorlasz tényező, tehát lassítja a vízáramlását. Viszont nagyon szép szűrő és tisztító hatása van a vegetációs időszakban. Itt már egyébként látszik is az új hajtás, úgyhogy nem is nyúltunk ehhez hozzá, nem is tervezünk mederkotrást, hagyjuk itt a növényzetet. Nagyon szépen működik, most már nagyobb vízhozam esetén át tud menni itt is a víz. So I'm happy to be here with Hulani. He's from South Africa. He's living in Szeged and volunteered to join and help this project. Can you tell us about how you joined and why? How did I hear about this project? Wow, it's interesting. Well, I heard about it, the first time I heard about it was in February when I met Tamás for the first time, and he told me about the project. At first, I did not understand anything about it because I had never been involved in a water retention project. Okay. Honestly, even though I studied something similar, but I had never been practically involved. Mm-hmm. And then 1 week later, after we met, he came to me and told me that let's go out to the field. I want to show you the project location. We came down here and he told me about the plans. So basically when I met him, he had already done all the planning part. I decided to say that, oh, okay, I really like what you are doing here and I want to get involved. And because Tamás is a really nice person, he just accepted me. And from that, I've always been coming with him to the field. My main task, I get involved in everything, but I am more hands-on in GIS and remote sensing related tasks. So for example, one of my first tasks was to process photogrammetrical digital elevation model. And then after that, we started the filling. And then after the filling, now we are regularly doing some kind of water monitoring on the How the water is spreading on the field. Yes, basically how the water is spreading on the field. Like we are trying to manually do some land cover. Oh, maybe I should have brought a map. Okay, we will insert it in the video. Okay, but yeah. okay. So basically, you are regularly checking how the water is spreading. and we are mapping it. All I can say right now is that the experience that we are collecting in this project, we are planning to share with other water guards people who are planning to do a similar kind of projects. We can see that the Szeged Water Guardian project is going international a bit, and we are really proud to have Hulani here, and thank you for joining. Thank you very much. Itt vagyunk most Szegeden az Attivízig székházában, dr. Kozák Péterrel, aki az Attivízig igazgatója, és mivel az Attivízig egy fontos közreműködője ennek a vízpótlásnak, amit mi eddig Kelemen Tamás oldaláról követtünk, ezért mindenképp szerettük volna, hogy megszólaljon az igazgatóság. Hogyha vannak jelentkezők így a Délalföldön, akik szeretnének vizet visszatartani, és megérkeznek egy ötlettel, először csak a fejükben születik meg, aztán meg valami tervszerű alakot is ölt, akkor hogyan döntitek el az Attivízignél, hogy ez egy komolyan veendő dolog, vagy pedig kevésbé, tehát hogy mi alapján lesz valami támogatható, vagy nem támogatandó? Nehezen tudok elképzelni nem támogatható kezdeményezést. Tehát, ha valaki veszi a fáradtságot, munkát és időt áldoz arra, hogy a mi irányunkba javaslatot tegyen, akkor a munkatársaimmal mi azt megvizsgáljuk szakmailag, hogy hogyan lehet adott esetben egy ilyen kérdéskörrel előrelépni. A tapasztalatok azt mutatják, hogy a területről jövő megkeresések azok általában 90%-osan igazolhatók műszakilag. Tehát van közük a valósághoz, vagy jól látják helyben? Mindenféleképpen, illetve most már azért ezek a megkeresések mögött nem csak ötletek vannak, hanem adott esetben mérések vannak, adott esetben vizsgálatok vannak, és teljesen segítő szándékú
kapcsolatban vagyunk. Ugye a rózsalapos vonatkozásában egy nagyon korrekt és mértéktartó megkeresést kaptunk. Ugye ez a 25-ös évben volt, ami egybeesett ugye nálunk a rendkívüli asszályos intézkedésekkel, és ugye egy nagyon biztató és egy szakmailag kimunkált előtanulmánnyal érkezett a kollega úr. Ezt nem tudom, tudod, de nekünk a Nem víznek való vidéknél ez egy ambíciónk, hogy az ilyen kezdeményezéseket próbáljuk segíteni, és itt az előkészítő munkában, tehát a lidaros felmérésben, meg a tervek elkészítésében mi hát próbáltunk szupportálni, hogy végül egy olyan anyag jöjjön be hozzátok, ami jól előkészítettnek tekinthető. Mindenféleképpen ilyen anyag érkezett meg. Most én a Tomitól azt szoktam mindig kérdezni, hogy ugye abban van egy nagyon nagy szakmai egyetértés szerencsére, hogy a cél az igazából a talajvíznek a visszapótlása, és hogy oda tároljuk a vizet, hogyha lehet. De a nézők részéről azért megválaszolandó az, hogy lesznek-e itt hatalmas nagy egybefüggő vízfelületek, vagy nem ezeknek a szikes tavaknak a helyén, mert hogy ugye régebben mégiscsak volt olyan, hogy itt a helyiek elmondják, hogy ők itt még úsztak, meg ilyesmi, és most ez inkább egy ilyen 10-20 centis tocsogós terület. Tehát, hogy várható-e, hogy nagyobb mértékű vízpótlás lesz a jövőben? Nem is biztos, hogy itt egy szikes tó esetében az év nagy részében működő nagy elöntésekről kell beszélni. Itt arról kell beszélni, hogy azok a vízállásos területek, azok az átnedvesedett területek kerüljenek vissza újra a körforgásba. Nincs egy föltöltési szint meghatározva, nincsen vízjogi engedély ennek a rendszernek. Ez egy jó szándékú beavatkozás, ami arról szól, hogy ahol van víz, nézzük meg, hogy lehet más területekre kivezetni, illetve az érintett tulajdonosok vonatkozásában is nekik látniuk kell azt, hogy ennek mik a következményei. Lehet, hogy azt mondják, hogy maradjon így, lehet, hogy azt mondják, hogy akkor ebben esetlegesen emeljünk vízszinteket. Nyilván abból a vízkészletből tudunk dolgozni, ami az Algyői főcsatornán rendelkezésre fog állni. Jelenleg csak öntözési vízszintről beszélünk, illetve arról, hogyha a halastavak lecsapolása folyik az év utolsó hónapjában, abból esetleg tudunk erre a területre juttatni vizet. Itt biztos nem lesz úszómedence. Itt az a cél, hogy ebbe a kb. 100 hektáros területre minél több vizet meg tudjunk őrizni azokba az időszakokba, amikor a csatorna vízszintje és az egyéb vízigények ezt lehetővé teszik. Én úgy gondolom, hogy ezeken a helyeken nem arról szól a dolog, hogy nagy tározókat és tengereket építsünk, hiszen ezek alapvetően a terep adottságokhoz igazodó elöntésekről beszélünk. Ami eredetileg mezőgazdasági vízpótlórendszer volt, az nem teheti meg azt, hogy csak mezőgazdasági vízpótol, hanem ott már egy térségi vízpótlásról van szó. Nyilván ehhez kapcsolódhatnak költségek, de ezek prognosztizálhatók, meghatározhatók, és onnantól kezdve ez az ügy hosszabb távon fenntartható. Tehát első körben ez a fajta ökológiai vízpótlás térségünkben és kiemelten a Duna-Tisza-közi hátság vonatkozásában csak a meglévő rendszerek többletüzemeltetésével fog tudni vízhozamokat, vízmennyiségeket a területre vinni. Ugye a csapadékadatok alapján egyértelműen látszik, hogy nem állnak rendelkezésre azok a készletek, illetve hát ugye ez a rész is a hátság lábánál helyezkedik el. A felső területen történő vízmegtartások esetében is törekszünk arra, hogy minél többet megtartsunk, de az abból a készletekből ide már nem fog jutni. Ha mondjuk a környékbeli lakosok közül nézőként megnézi ezt a filmet valaki, és hasonlóban gondolkodik, akkor mit tudsz neki mondani, hogy milyen felkészültségi szinten, milyen kidolgozottsági szinten érdemes megérkezni az Ativízikhez a javaslattal, ötlettel? Én úgy gondolom, hogy ha egybefüggő és lehetőleg a terepadottsághoz igazodó területekről van szó, akkor érdemes ebbe energiát tenni a kérő vagy az igénylő és az igazgatóság részéről is. Azt a fajta területi koordinációt, azt az igazgatóság nem tudja a területhasználatokkal kapcsolatban elvégezni, amit az ott lakók, ott élők. Ha van egy jó közösség, egy összetartó közösség, én úgy gondolom, hogy pillanatok alatt össze tud jönni 50-100 hektáros terület is. Én úgy gondolom, hogy eddig is, ami ilyen igény és kérés merült föl,
igazgatóságunk igyekezett ennek megfelelni. Az, hogy vízkészlet a térségben rendelkezésre áll-e, az egy más dolog. Nyilván, ahol vízpótló rendszereink vannak, ott igenis többletüzemmel, hogyha annak a fedezete biztosítva van, akkor ez biztosítható. Ebben a víztöltési ciklusban egy kicsit későn tudtunk kezdeni, február legutolsó napján. Most még van egy... Ez már későnek számít? Ez későnek számít, igen. Legalábbis a mi lokációnkon, igen, ugye ezek szikes tavak voltak, és az eredeti természetes éven belüli vízciklushoz igyekszünk igazítani mi is a víztöltésünket, ami ugye késő ősztől, a mezőgazdasági öntözési szezon után indul, és késő tavaszig tart körülbelül. Így is sokkal többet elértünk, mint amire számítottunk. Körülbelül a teljes területnek a 20%-a van már kisebb-nagyobb vízállású vízborítás alatt. A csatornarendszerünk gyönyörűen teszi a dolgát, tehát a tervezési, modellezési megoldásaink azok a gyakorlatban is működnek. Még nagyjából egy hónapig tudjuk tölteni ezt a rendszert, de a felgyűlt tapasztalatokat azt hasznosítani fogjuk a következő töltési ciklusra, tehát az idén novemberben. Tehát ősszel újraindul az, ami idén. Sőt, tervezünk, szándékozunk fejleszteni is a rendszeren. Például a vízbetáplálási pontunkon az 5 jelenlegi KPH-övet, a szivornyákat szeretnénk egy engedélyezett ATRS-szel, egy 400 millis átmérőjű ATRS-szel, tolózáros ATRS-szel ami kiváltani. magán a főcsatornán lenne rajta, igen. És akkor az gyakorlatilag egy nagyobb vízkivétel hozamot. Pontosan, körülbelül 10-szeres mennyiséget, igen. A jelenlegi 1000 köbméter per nap helyett az elméleti 10 000 mehetne. Természetesen ott se szabad azonnal ész nélkül elindítani, szépen apránként kell feltölteni legközelebb is a csatornarendszert, és nézni, hogy abba az irányba terjed-e a víz, amiben terveztük, gondoltuk. Na hát Tomi, nagyjából egy ilyen éve nyomod már ezt a projektet, és szépen terül a víz a környéken. És most arról akarlak kérdezni, hogy milyen tanulságokat látsz, amik így túlmutatnak az Öreghegyen, meg a szűk értelemben vett környéken? A helyi lokalitáson, igen. Konkrétan a vizet azt egy szűk 2 hónapja kezdtük el kivezetni, tehát a gyakorlati tapasztalat az azóta gyűlik. Monitorozunk az első perctől kezdve mindent, amit csak lehet. Vízállásszinteket a csatornánk és a tómedreink különböző szakaszáin, a vízfelületek kiterjedését, hidrodinamikát, vízkormányzást, mindent, a szivornyák, ugye a csövek beüzemelését, azoknak az üzemrendjét. Nagyon hasznos gyakorlati tapasztalatokra tettünk szert. Tehát a kezdeti szervezési, tervezési fázis után végre ugye tettek mezeire tudtunk lépni, láthatjátok is úgy az eredményt. Ugyanakkor ez még mindig egy, hogy mondjam, szigetszerű projekt itt az Alföldön. Igen, így van. Arra akarom rávezetni a dolgot egy kicsit, hogy volt néhány vízőrző csapat a tavalyi évben, akik elindultak, és ti is egy vagytok a kevésből. Igen. De mégsem arról van szó, hogy az egész Alföld kezd átalakulni egy sokkal vízesebb helyé, amit szeretnénk. És jó lenne felskálázni. Hát jó lenne felskálázni egy kicsit, és kíváncsi vagyok, hogy te, aki ebbe beleálltál és beleraktál rengeteg melót, illetve a csapatom. Meg a csapatod, igen, hogy milyen tanulság van ebből? Hogy... Felskálázható, megoldható, és szeretném is előre bocsátani, hogy az összegyűjtött tapasztalatainkat nagyon szívesen megosztjuk másokkal. Tehát az országban, különösen az Alföldön, hogyha valakinek kedve szottyan a vizet őrizni, társaságoknak, csoportoknak, civil szervezeteknek, bárkinek, akkor nagyon szívesen átadjuk a tapasztalatainkat. Kezdve attól, hogy hogyan kell egy szivornyát beüzemelni szivattyú vagy szippantós autó nélkül,
milyen magasságkülönbségekkel lehet dolgozni, milyen csőhosszakkal, minden apró műszaki és szervezésbeli részletet nagyon szívesen És megosztom. mik a személyes várakozásaid így a következő évekre, hogy így szerinted el fog terjedni ez a gyakorlat, vagy pedig ugyanolyan küzdős marad, mint ami nektek volt, tehát hogy néhány civil úgymond magányos vagy csapatban, de mégiscsak a nagy társadalommal szigetszerűen való küzdelme marad ez? Bízom benne, hogy el fog terjedni. Én egy nagyon jó együttműködést látok a szakmai szervezetek, igazgatóság részéről is. Ugye a rengeteg támogatás, szakmai tanácsot, engedélyt kaptunk a projektünk során, és én úgy gondolom, én nem látom át ugye az országos vízrajzot, vízrendezést, de kell az oldal is hozzá, nyilván alapfeltétel, és én szerintem ez egy jó példa arra, hogy meg lehet oldani ilyen projekteket az országban. Bízom benne, hogy mások is kedvet kapnak hozzá. A Kiskundorozsmai projekt kapcsán 3 nagy tanulság is keletkezett számomra. Az első az volt, amilyen probléma megoldó készséggel rendelkezett a Tomi és csapata, bár hihetetlen szakmai felkészültséggel álltak hozzá az egész projekthez már az indulás előtt, mégis felmerültek nyilvánvalóan menet közben olyan kihívások, amik kezdetben elég nagy problémát jelenthettek volna. Viszont ez a fajta társadalmi összefogás mindig létrehozta a megoldást ezekre a kihívásokra. A második ilyen fontos tanulság pedig az, hogy ez a projekt nem egy egybefüggő nagy víztükröt hozott létre végeredményül, hanem sok kisebb, bár elég nagy területű, tehát idézőjelben van a kisebb, sekélyebb, árasztás, tényleg tocsogós részek jöttek létre, ami ökológiai szempontból ugyanolyan fontosak, ha nem fontosabbak, mint az emberek számára látványos, nagy, egybefüggő vízfelszínek. Ez csak egy ilyen megedzés azok számára, akik különböző vízmegtartásos projektekbe szeretnének belefogni a jövőben, hogy nem minden projekt annyira látványos, mint amennyire hasznos talán. És a harmadik nagyon fontos konklúzió az, hogy mivel a projekt helyszíne Szeged északnyugati része, és Szegeden az uralkodó szélirány az nyugati, ezért az akut hőstresszre, amit mondjuk egy ilyen nyári kánikula okoz, egy instant és kézzelfogható megoldást nyújt bizonyos szinten, hiszen ez a mennyiségű vízzel feltöltött terület rögtön beleszól a helyi klímába is. Nyilván hűtő hatást fejt ki rá. És ez fontos lehet igazából minden más jövőbeli vízmegtartásos projekthez, hogyha nem csak abban gondolkodunk, hogy ez egy megfoghatatlan, távoli, de az ökológiának jó, hasznos projekt lehet, hanem hogy ilyen szempontból megoldást jelent a mindennapi emberi problémáinkra is.